A Fényhordozók című installáció a szobrászat és a fényművészet elemeit ötvöző alkotás. 3 darab nagyméretű emberalakból áll, melyek anyaga újrahasznosított papírmasé. A 2025-ös Zsolnay Fényfesztiválon a fényművészet kategóriában megjelent mű. Az emberalakokba egy-egy üvegkorong van elhelyezve, melyeken keresztül a fény érdekesen megtörik. Egyébként a Fényfesztiválon egy színes mozgóanimációt vetítettem ezekbe az üvegekbe, mely a Zsolnay negyed E78-as épületének üvegfalára páratlan fénycsútlatba vetült. Tudnál bővebben mesélni a koncepcióról? Ebben a projektben a pályázati kiírás által adott testnélküliség címszóra én úgy reflektáltam, hogy a megvilágosodást fogalmaztam meg egy installációban, ami így nagy kijelentésnek tűnhet, de próbáltam ezt egyszerűsíteni, és egy újra gondolt teremtéstörténet ábrázolást kihozni belőle. Az első alak az felajánlja a fényt, a kezében tartja, a második alaknak a fejében van a fény, tehát tudatosul benne, és a harmadik alak a szívcsakrájába foglalja, egyé válik a fénnyel is. Ezek az alakok mind mennek, menetelnek, mozognak a fény felé, kergetik kvázi a megvilágosodást, miközben az már bennük rejlik. Honnan jött neked ez az ötlet? Van valami története, hogy így eszembe jutott? Igen, megnéztem a pályázati kiírást, aminek az idei jelmondata a testnélküliség volt, amire egy szobrász elég könnyen tud reflektálni. Gondolkodtam rajta pár napig, és éppen a nővéremnek a műhelyében, az 5-ös műhelyében voltam, és ott volt 3 ilyen kis üvegkorong, ilyen kis láncsék, egyik oldalon domború láncsék, és ezeket így nézegettem, és milyen jó lenne ezeket így átvilágítani rajta a fényt, mondjuk egy vonalba rakni 3 vagy többet, ez milyen izgalmasan nézne ki. Hát és akkor már építettem erre egy keretet igazából. Szóval azért is szeretem, és azért is érzem őszintének ezt a projektet, mert először a fénynek az útja volt az, ami a meghatározó szerepet és az alakoknak a felépítését, a struktúráját, azt meghozta magával. Milyen alapanyagból készültek a munkáid? Az installációnak az anyaga, az a papírmasé, és ezt az anyagot én egyébként nagyon nagy előszeretettel használom. Van egy kikísérletezett ilyen massza, amit már több éve fejleszgetek. A szobrok egy betonalapban állnak, és abba bele van építve egy betonvas szerkezet, 1 cm-es betonvasból. Szép munka volt azokat egyébként így alakra hajtogatni, tehát felszoroztam az eredeti szobornak a betonvas elemeit a kis makett alapján, és így több hónapon keresztül hajtgattam a betonvasakat, míg aztán összelegeztettem őket, és bemondtam aztán rozsdagátó által, majd burhabból bevontam, hogy meglegyen az anyag vastagság és kis tartást adjon az egyébként nagyon kilengő betonvasnak, és erre került fel a végső réteg a papírmasé, ami nagyjából olyan 5 cm-es réteget képez. Gondolom, hogy nem 1-2 hét volt egy ilyen installációt összekészíteni. Mesélnél egy kicsit a folyamatról? Úgy gondolom, hogy az alapvetően haladós munkatempómmal is ez a projekt egy évet igénybe vett volna, de valami csodával határos módon sikerült elkészülni 4 hónap alatt.
máig nem értem hogyan, illetve igen, hát éjjel-nappal dolgoztam az utolsó hónapokban, szószoros értelmében, napi 16 órát mintáztam és hegesztettem és csináltam a figurákat. A szobroknak a készítésével a kedvenc folyamatom az a hegesztés volt, emiatt a projekt miatt tanítottak meg a középiskolás mestereim, többek között Nyári Zsolt is hegeszteni, és hát ezt imádtam. Valahogy a tény, hogy ekkora betonvasokat így sikerült a helyére hajlítanom, és aztán összehegeszteni, ez egyrészt mindig mondják, hogy ez nem egy női meló, amivel abszolút egyetértek ezzel a ténnyel, de szükséges volt ezt megcsinálnom, és sikerült. Egy olyan jó új eszköz van a kezemben ezáltal, amit a jövőben is szeretettel fogok alkalmazni a szobraim készítése során.